A zöld veltlini mindig is kiemelt szerepet töltött be a hernyák birtok kínálatában. Nem titok, hogy a családból nekem ez a kedvenc szőlőfajtám több szempontból is. Egyrészt, mert nagyon közel van a birtokhoz, az első szőlőtermesztős emlékeim ez a fajtához kötődnek, amikor édesapámmal közösen törzseltük le a szőlőket. Másrészt pedig egy kihívásokkal teli kárpát-medencei fajta, ugye, ami általánosságban a világfajtákhoz képest kevésbé jól cukrosodik, azért csak igazán komoly évjáratokban ad nagy bort. A 2018-as ilyen volt, jó hosszan kint tudtuk hagyni a szőlőt a tőkén, október közepén szüreteltük, nagyon komoly, magas cukortartalommal. Ebből a nagy cukortartalomból igazán robusztus alkoholok születtek, 14-es alkohollal bír a 18-as zöld veltlining. Nagyon krémes, hosszú ízvilágú, hosszú lecsengésű bor, aki kedveli a testes, zamatos borokat, az nem fog csalódni a zöld veltlinben. Az eheti Milk & Wine gourmet pak részeként kiválóan fog passzolni a mellé csomagolt matuzsálem sajthoz, ami egy érlelt félkemény sajt. Nagyon jól összecsengnek az ízek, egy ilyen neutrális, visszafogott illat, ízvilágú bor és egy ilyen nagyon érlelt, pikáns sajt között. A bor fél évet töltött fahordóban, melynek hatását egy picit a háttérben érezni lehet. Másod, harmad töltésű fahordókat használunk a zöld veltlininél szándékosan, hogy a fahordó hatása ne telepedjen túlságosan rá a borra. Egy éjszakán keresztül héjon áztatjuk a szőlőt, ebből adódóan még zamatosabb, még ízesebb, még egy kicsit fenolosabb ízeket lehet érezni a borban, ez egy stílus, egy nagyon sokan szeretik. Azt gondolom, az elmúlt 10 év legjobb zöld veltlininét palackoztuk le a 2018-as évjáratból, mert egy új címkével hoztunk ki, visszakacsint a régi címkékre, ezen is Bizsú van, a kis francia bulldog, őt nem engedtük el, egy kicsit felfrissítettük a címke dizájnját, körbeéri a palackot, kicsit kevesebb rajta a lila, de ugyanúgy megtalálható, és csavarzárral láttuk el, hogy mindenki számára könnyen nyitható legyen. Ha kíváncsivá tett benneteket a bor, akkor most megrendelhetitek tőlünk a hernyák birtokról, vagy ha a Milk & Wine csomagot rendelitek meg, abban is helyet kap ezen a héten a zöld veltlini. Iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, hogy minél előbb megkaphassátok a Milk & Wine videós tartalmakat.